siasztal kicsi szép. Anyu mondja, ideje iskolába járjak. Kinőttem az ovit, igaz, nagy legényke lettem. A csengettyűs iskolába megyek szeptemberbe. Elsős leszek, vár az osztály, számológéptábla, Toldi Miklós János vitéz hív az iskolába. Aranyos tanítónéni, kézen fog ne féljek, esztendő a suliba, várlak én is téged. Egyszer volt egy nagy csoda, neve Birka iskola. Ki nem szólt csak végetet, az kapott dicséretet. Ki olvasott ballagot, az még jutalmat is kapott. Így hát egy sem ment oda, meg is szűnt az iskola. Úgy repültem, mint Tomadán, de egyesztendős voltam, épp hogy elindultam. Aztán 2 lettem, épp hogy megszülettem. 3 évet éltem, én voltam, nem értem. 4 esztendős voltam, és nem volt semmi múltam. Én száma 5 lett, nem volt bennem ötlet, de most 6 éves vagyok, és okos vagyok nagyon-nagyon. Azt hiszem, hogy ezt a kort soha-soha el nem hagyok. 3 éves múltam éppen, eleinte sírtam, féltem. Eltelt 1 év, 2, 3, hagyjál csak ég a tortámon. Gyorsan szálltak el az évek, már nem sírok, nem is félek. Sőt, hogyha még engednétek, itt töltenék néhány évet. Tudom, ez nem lehet, meg is értem és elmegyek. Vágyom én a sok tudásra, vár a tankönyv, füzet, táska. Csengő hív a tanteremben, vár a betűk, számok, lecke. Óvónéni kispajtások, néha azért visszajárok. Nemrég még az óvodában én voltam a legnagyobb, elrepült pár nyári hónap, és most a legkisebb én vagyok. a ruhámon. A ruhámon nincs többé kisebb, nincs többé napos ruhám. Benti cipő mára volt én, alvás sincsen délután. Van viszont új hátitáskám, új tollam, ceruzám, s mert a nyáron kissé megnőtt, rövidre nyílt frizurám. Holnap megyek iskolába, legelőször bizony ám, hogyha délben szól a csengő, ugye vársz majd anyukám. Leszakadt a gombom, jaj, de sok a gondom, 1-2-re jövőre, már a táskát hordom. Felvarrom a gombom, elmúlik a gondom, elsős leszek jövőre, arra lesz csak gondom. Nehéz dolog betűt írni, jól fogni a ceruzát, de mégis könnyebb, mint tevének, átbújni a tűfokán. Nehéz dolog mosogatni, megfőzni a vacsorát, de mégis könnyebb, mint tevének, átbújni a tűfokán. Nehéz dolog jónak lenni, ez a nehéz igazán. És mégis könnyebb. De mégis könnyebb, mint tevének, átbújni a tűfokán. Bizakodás, irigyeltem, hogy a bátyám iskolás, hogy ő neki gyerekjáték, az írás, az olvasás. Csodáltam, hogy milyen szépen formálja a betűket, hiába van sok belőlük, ismeri a nevüket. Úgy megy neki az olvasás, akárcsak a vízfolyás. Hely, gondoltam, mikor lesz már belőlem is iskolás. De most, amikor beírattak iskolába az időt, megfogadtam. Bátyám az utat, és